Úgy van, nyugodtan, nyugodtan. Gyere, egy-kettővel, úgy van. Tovább, passz. Úgy van, tovább. Úgy van, mész, úgy van, tovább. És Bea, indulj el, előzd meg a... Nyugodtan, nyugodtan. Úgy van. Indulj el, Bea. Nyugodtan, oldalt, hopp. Na, hamarabb, no. Úgy van. És mennyi vonal lennél le, no. És Csillú, Szidi, vedd át a 9-es, Csillué legyen a 3-as, akkor no. Bea, vedd át a szőkét. Vidd el, no!